on guitar. Need one track. Bass. More guitar. János és Kulcsár Dániel egy újabb Citroennel. Most a navigátorom, de ő átült a bal oldalra, úgyhogy ő megörökölt ezt a kocsit. És idén ezzel az újabb, jobb technikával megpróbálom versenyezni. Rajdobogon kiderült, hogy egy hete ismeritek egymást, és Súfja meghal. Hogy szoktatok össze a pályafelírásnál? Hogy tűnik a helyzet? Milyen lesz? Szerintem jó lesz. Ezek a murvás pályák kicsit kemények, de majd vissza kell fogjam egy picit szerintem. Igen, murván nagyon erős. Nehogy elguruljon a gyógyszere, hogy beérjünk, de nem lesz probléma szerintem. Megoldjuk. Jó van, szurkolunk nektek. Köszönjük. Melyik pálya lesz szerinted a Fehérvár Rally-nak kedvenced? Hát a, alapvetően mi aszfalton mentünk eddig, múlva az, aki még teljesen új dolog, azt még meg kellene szoknunk. Azt gondolom, hogy a mai három gyorsaságból kettőnek a karakterisztikája az ugyanaz, tehát ilyen nagy, tényleg sziklás rallycsos. Úgyhogy arra oda kell figyelni az autóra is, hogy el tudjuk jutni a második napra, ahol aszfalton megyünk. Dani, hánykor rajtoltok? 9 óra 49. Oké. Ne utas tegyünk be pont? Utas tegyünk be. Milyen gyorsan kezdtek? Chuck Berry. Na, akkor ügyes legyél. Jó van. I'm going to go to the hospital.
Egyébként a három tanultóról leesett egy anya.
Az történt, hogy, hogy kimentünk a második körre, és mentünk egy magunkhoz képest nagyon jó időt, sikerült 30 másodpercet javítanunk, hogy az első körhöz képest. Dani is jól navigált végig, meg átaláltunk minden kanyarban. És bármennyire szeretünk volna odafigyelni, hogy a második gyorsan, így ennél a hosszú 500 méter egyenesben, ami ott van az 50-nál, ott elpattogott az autó. És nem igazán tudtam már korrigálni, hatodikban mentünk ott viszonylag gyorsan, és sajnos, hogy lecsúsztunk az útról, így oldalt csúsztunk, ott volt egy ilyen 60 centis szint különbség az út szélen, és arról lerepültünk, és ebbe a partfalba beálltunk, és úgy megpörögtünk, és kitört sajnos a jobb első kerék, a jobb hátsó kerék, a csonkálvány. Sajnáljuk. Hát mi is. Fogod meg? És a Veszprém.